Az erőmérő következő autója, ez a Citroën XM. Tulajdonképpen ezt az autót csak azok ismerik, akik régebben éltek, ugyanis az utcákról teljesen elfogyott. Egyet nem mondhatunk el róla, hogy elrohadtak, mert nagyon jó állapotú, nagyon jó korrózióvédett a karosszériája, de egyébként pedig ez az autó minden egyes porcikájában egy különlegesség. Kezdve rögtön a történetétől, hogy ugye a CX viszonylag népszerű, vagy nagyon népszerű Citroën modellnek volt a utódja, oly módon, hogy már nagyon kezdtek leesni a Citroën CX eladások, és siettetni kellett a gyártást, egyébként pedig egy olyan modellel próbáltak kijönni, ami méltó utódja lehet a CX-nek. Az elképzelés az volt, hogy a BX-el egy nagyon rokon, de nagyobb kategóriás autót terveznek, ezért a Bertone Studio kapta a megbízást. 89-ben mutatták be, 90-ben már elnyerte az év autója díjat, de úgy nyerte el, hogy a Mercedes SL második helyezett, kevesebb mint fele annyi pontot szerzett, fél kört rávert, hogyha a pályán nézzük. Jól is indultak az eladások, de úgynevezett early birdök, akik már nagyon várták az új modellt, azok vették meg, utána pedig drámaian kezdtek esni az eladások. A tesztek valahogy nem jól sikerültek. Amikor individuál tesztekkel tesztelték az autót egyedül, akkor mindenki jót írt róla, nagyon tetszett. De amikor összehasonlító tesztekkel próbálkoztak, akkor a kezdeti viszonylag magas ár miatt nem tudták igazán kategorizálni az autót. Az első tesztekben a V6-os motoros egy olyan árszintet képviselt, hogy automatikusan a BMW-vel, Mercedes-szel hasonlították össze. Persze ott általában nem nyert, mert a felhasznált anyagok minősége, egyéb kialakítások motorteljesítményben alul maradt. Egyszer azt is nyilatkozta valaki a gyárból, hogy a Citroën XM az egy sikerszéria volt, csak megölte az ára. A mérésre jelentkezett autóba D12-es motor van, egyébként ez egy PSA motor, örvénykamrás, tehát még nem direkt befecskendezős, hiszen 1991-et írunk, de egy nagyon megbízható, jó motor, 109 lóerővel, és ha abban az időben körülnézünk a turbodízel társai között, akár a BMW-nél, a TD 524-es csak 115 lóerő volt, tehát ez így teljesítményben ott is volt, nem volt sokkal kevesebb. Most megnézzük, hogy itt a teljesítménymérőpadon ebből az 1991 109 lóerőből mennyi maradt. Már itt a mérés előtt nagyon sokat beszélgettünk, láttam, hogy te Citroën rajongó vagy, sok érdekességet mondtál az autóról. Mi az, amit így kiemelnél egy XM-ben, hogy ezért érdemes, vagy ezért jó autó? Hát én úgy gondolom, hogy a DSCX vonal továbbfejlesztéseként azért tulajdonképpen az én szememben például benti üléskényelemben fölértek a csúcsra, mert a három modell közül ebben a legjobb az üléspozíció. Abban még nem állítható a kormány, ebben már igen, és ebben a hátsó üléseknek is normális ülésmagassága van például a padlóhoz képest, tehát könnyebb a kibeszállás is 30 fölött, mint a korábbi típusokban. Rozsdavédelme és egyebe messze felülmúlja a két korábbi szériájét. De a másik törekvés az volt, hogy kicsit jobban közeledjen a német stílushoz az autó, a futómű keménységbe. Ez mennyire érződik rajta? Ez annyira érződik, hogy aki évekig CX-eztek, nagy Isten DSS-eztek, azok keménynek találják az XM rugózását gyárilag, bármit csinál vele az ember. Annak ellenére, hogy maguk az ülések egyébként komfortosak, és a közepes nagy úthibákat egyébként tényleg jól kirugózza. Tényleg elkezdtek menni, gyakorlatilag szerintem, amit mondtál a bevezetőben, hogy a német prémium kategória lett volna a cél, illetve oda beférkőzni melléjük. Tehát kitalálták ezt a Mercedes módra pedálos kéziféket. A belső teret egyébként az individualista dolgaitól eléggé elszakadva hagyományos bajuszkapcsolókkal oldották meg. Tehát egy átlag autófelhasználónak sokkal kezelhetőbb, mint a korábbi típus. Mit gondolsz, a 109 lóerőből mennyi lesz meg itt ezzel a turbodiesel intercooleres motorral? Én szerintem 100-110 között biztos megvan, tehát 100 fölött valószínű, lendületesen megy, és nyomatékból azért elég jól meg lehet indulni országúton, autópályán. Városban nyilván vissza kell kapcsolni, amikor előzned kell. Jó, akkor tippelj egyet. 103. 103. Én azt mondom 100. Oké. Kerekszám. Most Legyen meglátjuk. igazad. Köszönöm.
XM mérése után itt csodálkozunk a görbéken. Ugye 215 000 kilométert mutat az óra, de mivel nem ismert a teljes előélete az autónak, Ausztriából származik, nem tudjuk, hogy mennyi kilométer van benne. Két dolog viszont biztos, nagyon szép hangja van a motornak, tehát alapjáraton is úgy ketyeg, ahogy egy ilyen örvénykamrás, úgymond hagyományos, indirekt befecskendezős dízelnek ketyegnie kell, és gyönyörű görbéket rajzolt. Ugye a teljesítmény görbe is szépen, ahogy kezd betölteni a turbó, felemelkedik, itt fönn 4000-nél eléri a maximális teljesítményét, egész szép lesz. Ennél még fontosabb, hogy a nyomaték görbe pont itt, ahogy ugye használjuk az autót 2000 és 3000 között, ott nagyon szépen csúcson van, és elég jó kitartja a nagy nyomatékot 3500 fölé is. Ugye ezeket az autókat nem szoktuk pörgetni 4000-ig, hanem pont itt használjuk 2000-3000 között, és ott 200 Nm fölött van a nyomaték elég széles tartományban. Ez ennyit tud, ennyit tudott, ez nem a korszerű direkt befecskendezős, másfél bárral töltött dízelek, ez ennyi, hibátlan. Nekem kicsit meglep, hogy ugye hivatalosan a gyári érték szerint 2000-nél kéne legyen a nyomaték maximum, és annál lényegesen feljebb van. Én azt mondanám, hogy ez elég tipikus az ilyen régebbieknél, mert kezd egy picit lustulni az autó, ugye kormolódik a kipufogó rendszer, lassabban tölt be a turbó, ezen is talán ez látszik, hogy ennek a görbének el kellene indulni már kicsit korábban, és akkor a csúcs az valahova odaesne 2200-2000 köré, ahol kellene. Kicsit följebb van, nincsenek igazán jelentősége, ennyi idő után. Köszönjük szépen, hogy elhoztuk. Köszönöm én is. A Totalkar erőmérő következő autója az a Mercedes CLK 500-as, 2006-ból, különlegessége a szívó V8-as motor, minden jóval ellátva, változó szelepvezérlés, szívócsőhossz, ezért nagyon kíváncsiak vagyunk, hogy a gyári 388 lóerőt tudja. Ti is kíváncsiak vagytok, iratkozzatok fel a YouTube csatornánkra, mert még nagyon sok érdekes autó jön.